Hatalmas tömeg fogadta a Csík zenekart az idei Folk hétvégén. Csík János, az együttes alapítója elmondta, hogy mindig nagy szeretet fogadja őket Hajdúszoboszlón. A dalokat most is úgy válogatták össze, hogy azok illeszkedjenek a Folk hétvége hangulatához, illetve hogy elnyerjék a helyiek és a turisták tetszését. A Csík zenekar könnyed dallamai árasztották el a szabadtéri színpadot. Az együttes a magyar népzene egyik legmeghatározóbb alakja. 1998-ban alapította Csík János a zenekar jövőre ünnepli fennállásának 35. évfordulóját. A több mint három évtizedes rutin a hajdúszoboszlói nagyszínpadon is megmutatkozott. Én úgy hiszem, hogy ez a zenekar, ez a fajta zenei világ megállta a helyét. És ez a legnehezebb feladat. Nagyon sok sikert elértünk. És nagyon sokszor nem csak újabb gondolatokat, ötleket, újabb sikereket kell elérni, hanem megőrizni azt a tisztességet, amit elért az ember, megtartani a becsületet, a tisztességet, a szintet. Most ez is egy komoly feladat. Az 57 éves zenész hegedűn játszik, tudása egyáltalán nem kopott, amit a hajdúszoboszlói közönségnek remekül bemutatott. Azt mondta, nagyon szeret Hajdúszoboszlón zenélni. Véleménye szerint úgy kell összeállítani a dalcsokrot, hogy azok mind a helyieknek, mind a turistáknak egyaránt kedves legyen. A folk hétvégéken kívül más kedves emlékek is fűzik az együttest városunkhoz. Ez a hajdúszoboszlói folk hétvége előtt én már muzsikáltam, még nem létezett ez a szabadtéri színpad se nagyon, meg ez az egész történet se nagyon létezett. Itt a strand főbejáratán volt egy 5x4-es színpad, és más, hát hárman voltunk, hogy úgy mondjam, úgyhogy így hárman képviseltük a Csík zenekart, no, egyfajta népzenével, úgyhogy hosszú évtizedek óta ismerem már itt ezt a fajta nyári történeteket, sőt, még egyszer kapott is a Csík zenekar egy ilyen nagyon szép oklevelet, vagy úgy mondjam, hogy hosszú éveken keresztül mindig részvevő voltunk ennek a fesztiválnak. A Csík zenekar ismételten remekelt a Folk Fesztiválon. Hatalmas tömeg fogadta őket a szabadtéri színpadon is. Hegedű, cimbalom, nagybőgő, brácsa és fúvós hangszer kísérte az énekest.